nyissuk fel a motorháztetőt, igaz? Ez meg kell nyomnom egy gombot. Ez mi? Azaz. A tulajdonos azt észleli, hogy folyik a hűtőfolyadék az autójából, úgyhogy most felnyitjuk a motorháztetőt és megnézzük, hogy honnan szivárog a víz. Ahhoz, hogy felnyissuk, ezt a kis kallantyút kettőször meg kell hoznunk, legalábbis utasítások szerint. Ez itt a kiegyenlítő tartály, viszont ezt most nem szabad lecsavarnunk, amíg meleg a motor, csak utána tudjuk megnézni. Mivel átvizsgáltuk a motorteret, és semmilyen szemmel látható hibát nem találtunk rajta, így ez EGR hűtőhibára utalhat. Mivel megnéztük, és erre a típusú autóra van EGR visszahívás, így a tulajdonosnak azt fogjuk javasolni, hogy regisztráljon egy hivatalos BMW márkaszerviznél, megelőzve a problémákat.